vagyok, és itt van Benni, aki elsőként tudott fel rám. Na, ő köszönni fog most. Sziasztok! Na, igen, és ő az első feliratkozó, és hogy találtam meg az én videóimat? Barátok voltak, volt és Hát, úgy, nézd, keresgettem videókat, és úgy találtam rá az a jó, és mi volt az tiédre. első videó, amit láttál tőlem? Hát a Cool Craftról az első, vagyis igen, azt láttam, a videót. Igen, és mi fogott meg abban a videóba? Nem tudom, olyan jó volt. Te is Hát, szereted a Minecraftot, nem? igen, szeretem, le is játszok vele. És még neked hány videód van? Nincs semmi, egy sem, nem, hogy mondom. Ja, mert én úgy láttam, hogy te egy videó lenne, bocs. Amúgy köszönöm, hogy te féltek vele, de tiszteltek is. Jó van. Jó van. És hogy ő neki Győri Danielnek, már mondtam. Hát, igen, mondtad. Jó, elfelejtettem. Gyorsan felejtek. Na, igen, és... Igen. Itt akartam mondani, kik a kedvenc videósaid? Nekem Kaveri, Herbie, meg Pingvin harcos. Nekem csak a Meg a Zséda. Zsédav. Erre mondtuk. Hát igen. Ja. És... Látjátok ilyen a háttérképen. Hát klassz, nem? Igen. Vagy nem Hát látod? mondjuk. De te nem is Igen. láttad. Nincs. Hát láttam egyszer, de Ja, lehet. Igen, és akkor... mit kérdezzek nem Hány tudom. éves vagy? 12 leszek. Én is elmondom, hogy 13. Na, többet nem is mondok el, mert ezek ilyen magántitk. Aha. Igen. És mi fogott meg téged az ilyen videóidban? Az egyszerűség, vagy hogy neked nem tetszik az intók? Mondjuk az intrókat szeretem, de inkább így szeretek videót nézni, Hát hogy bár én nincs nem érte. inkább a nézettség meg a feliratkozások meg... Hát engem inkább a feliratkozás meg a nézettség. Azt rendelem inkább. Nekem nem érdekelnek az intrók. Aki Engem se. akarja, az csinálja. És voltak már előző videóid? Amúgy jó csatornád. Nem voltak még videóim. De Egy. volt egy előző csatornát, láttam. Hát az volt, de azt már nem használom. Ja, azon mit csináltuk videókat? Már emlékszem. De emlékszek. Jó. És neked van Steam-ed? Van. Szoktál róla letölteni játékokat? Szoktam. Hát, nekem is van, csak én nem regisztráltam fel rá. Ez a baj. Hát az ilyen baj. És mivel szoktad elfoglalni magad, amikor a gép előtt ülsz? Minecraft meg Call of Duty szoktam. Én... Én Coolcraft-olni szoktam, meg néha belemegyek az Elder Scrolls-ba. Mert az is jó játék, meg grafika is szép. Az is jó. És akkor mik a kedvenc játékaid, Dani? Hát, elég régóta. Hát nekem a... De mi? Hát a Call of Duty 2 tetszett még eddig nagyon. Nekem az Elder Scrolls, a Call of Duty az vajon, de nekem még a Burning Pants, meg a Coolcraft, World of Tanks, tényleg nekem ezek tetszik meg. Amúgy közben volt több ilyen vlogom, úgyhogy néztem ilyen csatornámat, meg sok érdekességet, meg acélokat. Persze. Az videóban meg kivétele a csatornának. Hát igen, csak még nincs videó mondjuk. Amúgy igazából jó a Minecraft. Hát, jó. Meg... Velem is.
Hát, ja. Köszönöm. Most sok videót fogom lájkolni. Jó van. Nem már. Ezt nem sokára. Előd a címet. Jó. Te is benne akarsz lenni, nem? Akarod? Nekem mindegy. Jó. És milyen videó felvevő programmal veszik fel a videóidat? Mm, Egyforma szó, egyforma kérdés. Na, milyen? hmm. Nem jut eszembe. Benninghamon? Az, igen, azzal. Azzal csak nem. Szóval veszem fel a videómat, van 5 percben, ha bármit beszél. Aha. Hát jó van. Sokat mondtam már, megvan a 6 perc. Köszönöm, hogy velünk, köszönöm, hogy beleblökkelek. Az adásban volt Győri Dani, lesz legközelebb is. Köszönöm, hogy beszéltél nekünk, köszönöm a válaszokat, és hát Győri Dani voltam, sziasztok! Jó Sziasztok. voltál! Köszi.